Olyan sokan voltak kíváncsiak Nemes Lajos ítélkezésekről szóló előadására, hogy még a földön is ültek. Az ismertetőben kiemelt szerepet kapott a boszorkány égetés. Számos vallatási módszer terjedt el a középkorban, ezeket gyakran alkalmazták a meggyanúsítottakon. Na most a kínvallatásnak is megvannak a stációi. Először megmutatják az illetőnek az eszközöket, a hóhér megmutatja. Utána következik a csigázás, a spanyol csizma, következnek a különböző dolgok, amikkel valamilyen formában ki tudják szedni az illetőkből. Nagyon-nagyon kemény emberekből is kiszedik azt, amit akarnak. Megjelenítették el azt, akiről bebizonyosodott, hogy boszorkány. Kegyes büntetésnek számított, ha előtte megfojtották az illetőt.